átugorva néhány évemet, hadd mondjam el egy szép emlékemet. Marseille-ből aznap indult egy hajó, s szóltam én, utazni volna jó. A férjem gazdag, s pénz után lopó, és igénybe vesz szörnyen valahol. Megváltottam hát Rióig jegyen, hogy végre egy kis nyugalmam legyen. A hajó vén volt, ám a kapitány fiatal volt, büszke és zsivány. Még nem láttam így vakmerő spanyol, már az első este lázasan dalolt. Señorita, az arcom lázba lég, señorita, magát keresse a rég, señorita, szeresse hát belé, esküszöm belehal, ha nem lesz az enyém. Kapitány, mondtam, kapitány, mondtam, kapitány, mondtam, ebből elég. S azon a kurta furcsa éjszakán, úgy, ahogy még soha tán, végig mértem és ott hagytam egyedül szegény. És ment a hajó, és vígan haladt, de nékem bizony nem kellett kaland, mert tud vigyázni az kiúri nő, s nem fog könnyen ölbe hullni ő. A kapitány az persze ostromolt, de nem kapott sebére flastromot. Hiába sírt szívének nagy baján, nem engedtem be kabina majdaján. Bár ismétlem, szép volt a fiú, a tisztességre voltam én hiú. Ez felbőzíté végképp a spanyol, felöljöngött, és hozzám így dalolt. Señorita, nem bírom ezt tovább, señorita, csókolnám lábnyomát, señorita, szeresse hát belém, esküszöm a megölöm, ha nem lesz az enyém. Hopita, mondta. Kapitán, mondta, ebből elég? S azon a kurta furcsa éjszakán, úgy, ahogy mi sohatán, képen vágtam, és ott hagytam egyedül szegény. És ment a hajó, s még a hal. És elérkezett az utolsó nap. Egy éjszaka és véget ér az út, a hajó kiköt, mert Rióba jut. És este lecs közelget végzete, a kapitán állt a fedélzeten. Csak ketten voltunk, ami helytelen, a tenger mély volt. Csupa rejtelem, egy pillanat, s felém hajó, s már karjaiba ránt a bős spanyol, és őrjönk be, hogy még nem estem el. Most így fenyeget, és így estek el. Señorita, a játszma véget ér. Señorita, látom, nem nyújt remény. Señorita, ha ma sem lesz enyém, a hajó tudja, hogy ma elsüllyesztem én. Kapitán, mondta, kapitán, mondta, kap, mondta, ebben. S azon a kurta furcsa éjszakán, úgy, ahogy még soha tán, megmentette 840 utas életét.